játékot, amit viszont ez a szituáció valószínűsít. Így van. Azonban nem jött össze az elkapás. Az a jó oldalon 3 elkapó, azonban ismét futójáték, Hegedűs Dániel. Ezúttal meglehetősen nagy tér nyílt. Előtte, középen találta meg a rést, illetve ezen is. Ismét passzjáték, egy slantet láttunk, Bakrati Dániel kapta ezt el, és félpályán. Ezúttal egy passzjáték néz ki ebből egy egészen furcsa megmozdulás. A Szolnokiak 37 yardosán újabb slant, Bakrati Dániel védőktől. Első és 10, újabb passzjáték néz ki. Baranyai János, a fullback kapta a labdát. Egy erőfutással ő próbálná meg bevenni a célterületet, pontosan ezt látjuk, és így ez a középső része a pályának. Igen, csak rövid, közben egy fullback futás kapóval, köztük ketten itt a bal oldalon várják a játékszert, egy szép hosszú passz, és egy remek elkapás jelent. Egy oldalsó screen, Bakrati Dániel, és nem okozott gondot. Oda és Kis Adrián 23-assal. Egy egészen rövid kilógrás, ami offside-nek is felfogható. Újabb passzkísérlet. Bakrati Dániel kapta azt meg, aki középen tör előre, és úgy tűnik, hogy ezt nagyon... Hegedűs Dániel futóposzton. Ezúttal eljátszották, hogy futás lesz, de végül is nem. Passzjáték, Baranyai János. Pillanatokon belül meglátjuk, hogy sikerül-e összehozni. Ismét passzjáték, egy rövid slant. Kezdnek ott a darálóban. Egy futójáték helyett, egy passzjáték, egy hosszú passz. Tóth János irányába. Egy remek elkapás. Jeszenszki Dávid. Egy screen Bakrati Dánielnek. És nem is tudták őt meg. Egy szép hosszú pant, amely gyakorlatilag pontosan Tóth János ölébe hullott. A hazai visszahordó pálya bal oldalán próbálkozik egyelőre, nincs ellen ellenszer. Végül egy nagy
Ahogy megszokhattuk, Bakrati Kornél várja a szettet, aki egy passzal baloldalra, Benekúzsanáján az elkapóját, aztán hidalni, nincsenek futójátékkal, így van, újabb hosszú passz, ezúttal a Tókányába, és nagyszerű passz után Kornél, Startment is szerez. Bal megkülönnek, és Christopher, közben a passzjáték egy screen, Hegedűs Zsaninak a futónak, aki úgy tűnik, hogy megtalálta a fő. Hamarosan meglátjuk, lesz a szerepük, lesz Bakrati Dániel kapta a labdát, az elkapással, semmi probléma. Bakrati Kornél kezében a labda, aki megpróbálkozott a futással, és nincs is kizárva, hogy ez összekötve újabb hosszú passzálható. Egyelőre ebben a passzban annyira nem tudod beállni az irányító. És folytatják ezt a támadást, lássuk mi történik, egy passzjáték, egy slam, ismét testvérpassz. Ismét passzjátéknak néz ki, Bakrati Kornél, egy hosszú, magas passz. És passzerű elkapás! Ötös István volt ez a kicsit, semmiből. Péter marad a backfielden. Azonban csak blokkolható, Ötös István kapta a passz. De ismét Hegedűs Dániel kapja, ami remekül néz ki középen. És egy pillanat, az eurókusok már biztosan elhaladszottak a pályáig is. És hogy mennyire elhaladszottak onnan. A különbség, egyelőre attól még messze vagyunk. A futójáték fullback részéről Baranyai János kapta meg. Előttől végig egy célterülettől. Egy hosszú passz, Tóth János teljesen másán kapta a játékot. Ismét Kovács Péter kapja a labdát, és úgy tűnik, hogy ez egy jobb oldali futás vendégrészről, és ebből könnyen lehet olyan. Ismét futójáték Kovács Péter jobb oldalon, és egyelőre kiváló volt. Hegedűs Dániel ezzel együtt megkapta a játékszert, és nincs is visszaút, senki nem. Ez az opció, és most már nincs a lábában. Ellenőr kezében még lehet, és úgy tűnik, hogy így van a sikert. Ezúttal a passzjáték, és a labosnak tűnő passz Bakrati Dániel végül fel. Futójáték Kovács Péter, és nincs, aki őt megfogja. 5 percben. És egy fullback futás, és őt sem férhet. Passzálható, ezúttal egy hosszú jobb oldalra, és fantasztikus átadás után Tóth is. Egy újabb passzal ez 43 lehet, nem is kérdés, Bakrati Dániel. Első szett. Bakrati passza. Játékvezető kézzel. Rengeteg ideje volt. És egy gyönyörű szerep. Ári és fölvállalta. Ez belőle ott a screen. Na nézzük. Megint az egy blokk. Az a baj folyamatosan, hogy a rendet tenni. A hordást nézzük. Elmeci, kerülnie kellett volna már sokkal hamarabb. Mári indul el, még mindig. Időjét. És egy másik blokk volt. Ma még nem látunk el. Egyben Szűcs! Hogy ment az a labda oda? A screen és a blokk. Hát a blokkot Elmeci. Igen, meg kell tartani.